Egyik intézményrendszerünk sem úgy épül fel Magyarországon, hogy az egy részvételi intézményrendszer, nem úgy épülni fel az oktatásunk, nem úgy épülnek fel a munkahelyeink. Nagyon-nagyon ritka az a fajta pillanat, amikor az ember egy ilyen dolgot tud csinálni. Így igazából a részvételi költségvetés Magyarországon az a kérdés, hogy hogyan lehet egy nem részvételi demokratikus intézményrendszerben egy részvételi demokratikus technikát meghonosítani. Nem vagyok benne 100%-on biztos, hogy ez lehetséges. Ahhoz, hogy egy önkormányzat részvételi módon működjön, ahhoz alapvetően csak két szereplőnek kell megváltoznia, az önkormányzatnak és a lakóknak. És hogyha ez a két szereplő megváltozik, akkor a köztük lévő viszony is megváltozik. És most itt a megváltozás alatt azt értem, hogy az önkormányzatnak sokkal nyitottabbnak, rugalmasabbnak, elfogadóbbnak, empatikusabbnak, érzékenyebbnek kell lennie, sokkal együttműködőbbnek, mint ahogyan most működik, a lakóknak pedig sokkal proaktívabbnak, szervezkedőbbnek, hangosabbnak, konstruktívabbnak, tehát hogy mind a két félnek nyitottnak kell lennie arra, hogy párbeszédre lépjenek egymással, és hogy amikor ez egymás felé kritikát fogalmaznak meg, akkor azt ne bántásnak vegyék, hanem egy fejlesztési javaslatnak, és hogyha ez a két szereplő, ez ilyen módon egymás felé meg tud nyílni, akkor sokkal inkább tudunk olyan önkormányzatokat létrehozni, amik valóban a helyi emberek igényei szerint működnek, és az ő igényeiket szolgálják ki. Mi sokat gondolkodunk arra, hogy mi a minimuma annak, amitől egy folyamat az részvételi költségvetésnek nevezhet, és próbáljuk kritikus barátként azokat véleményezni, azokat a folyamatokat, amikkel találkozunk. Tehát amikor azt látjuk, hogy egy részvételi költségvetés ez valójában egy ötletpályázat, vagy csak egy online szavazás, akkor ott elmondjuk azt, hogy ez igazából nem egy teljes értékű bevonás, ez inkább csak egy konzultáció jobb esetben, amiben az önkormányzat megkérdezi a lakosoknak a véleményét. Itt a Józsefvárosi részvételi költségvetésnél próbáltuk már az első évben egy ilyen viszonylag szertágazó bevonást megvalósítani, tehát azt megcsinálni, hogy egy lakos, aki érdeklődik, aki szeretne egy ötlettel, egy fejlesztési elképzeléssel jelentkezni, az megkapja minden segítséget ahhoz, hogy az ő ötlete az kidolgozásra kerüljön, és aztán pedig versenyezhessen a többi ötlettel. És szerintem az egy különlegessége a Józsefvárosi folyamatnak, hogy már az első évben a hivatali dolgozók részt vettek, és személyesen is kapcsolatba kerültek az ötletbeadókkal és a munkacsoportunknak a résztvevőivel. Igazából ilyen elég nagy dolgok voltak bennem, egy homlokzatfelújítás is, ha jól emlékszem, járda kijavítás, meg nem tudom, és ezek így egy az egyben nem férnek bele, de hogy így le lehet szűkíteni egy olyan meg volt graffiti eltüntetés, szóval nagyon nagy különbözetek voltak a dolgok között. Ez mondhatjuk, hogy egy különlegessége, de voltak éppen mindegyik folyamat egy kicsit efelé telt, tehát bizonyos lassabban vagy gyorsabban, de mindenki próbálja ezt a közös tanulást, ezt a kapcsolatfelvételt megépíteni a lakosok és a hivatalnak a munkatársai közül. Reméljük, hogy ez minél több önkormányzatban így lesz, a Józsefvárosban már így van, de ezen még itt is egy csomót kell dolgozni, hogy ez jól működjön. Részvételi költségvetés az bizonyos szempontból ennek a lakossági aktivizálásnak az egyik eszköze, mert ugye itt a lakosok minden megkötöttség nélkül el tudják mondani, hogy ők mit szeretnének látni, hogy mire költsék az ő pénzüket. És egyelőre ez még egy nagyon szűk körben, tehát egy nagyon viszonylag kis összegnek az elköltéséről szól. Hosszú távon a részvételi költségvetés alakulhat át olyanná, amikor sokkal nagyobb mértékben szólhatnak bele a lakosok abba, hogy az önkormányzat költségvetése hogyan nézzen ki. Most egyelőre kisebb ötletekről van szó, de hogy itt is már szabadon ők az ötleteikhez tulajdonképpen pénzt tudnak rendelni, amit az önkormányzatnak ebben az értelemben kötelező végrehajtania. És én azt gondolom, hogy ezek az ötletek, amik beérkeznek a részvételi költségvetésben, ezek nagyon fontos jelzések, például a döntéshozók, a politikusok, vagy akár a hivatalnokok, meg egyéb illetékesek felé, hogy mi az, amire az embereknek szükségük van. Zuglóból költöztem ide, ahol rengeteg a zöld felület és a növényzet, és ezt hiányoltam itt Józsefvárosban. Tehát Józsefváros szerintem zöld ellátottságban, legalábbis azon a részen, ahol én laktam, ott az Orci negyed környékén, ott nagyon jól áll zöld felülettel, de hogy még mindig van hova fejlődni szerintem, és ez adta az ötletet, hogy mindenféleképpen egy olyan ötletet szeretnék, ami jelzi azt, hogy itt nem szabad megállni, és ennél sokkal több zöld felület is lehetne, mint amennyi most van. Tehát hiába állunk jól belváros terén zöld felületekkel, mégis lehetne ennél több. Sokszor már az is gondot okoz, nem csak a 8. kerületben, hanem másik kerületben is, hogy a házból ki tudjunk menni. És utána jön a többi, hogy akkor át kell menni a másik oldalra. Ugye csomó helyen nincsen olyan lámpa, ami hangot adna,
és jelezni, hogy igen, a vakok át tudnak menni. Az én részem annyi, hogy mentem éppen az Aurórába, a Békocsi utcán kellett végigmennem, és végig az úttesten szembeforgalommal, ugyanis az egyik útszakasznál a sarkai a járdának nincsenek lecsapva, és egyszer ott kiestem. És akkor innen jött az ötlet, utána, hogy meghallottam, hogy lehet ilyen módon beleszólni a tevékenységekbe, tehát hogy mit csinálnak meg és mit nem. Szóval nekem ez volt az első ilyen nagyobb volumenű projekt, amit koordinálnom kellett. Ugye a gyakorlati megvalósulás az, amit a lakosok is láttak, az egy 6 hónapos szakasz volt, de ennek ugye volt egy előkészületi munkálatai, volt egy elég számottevő utómunkálatok, amik a mai napig zajlanak. Tehát ebből a szempontból talán az első, ami ilyen gyakorlati szempontból kihívás volt, az nekem megérteni azt, hogy pontosan hogyan is néz ki egy ilyen hosszú távú kampánynak az ütemezése, milyen feladatok járnak ezzel, kiket kell mozgatni, kiket kell bevonni, kiket milyen idő közönként kell tájékoztatni, hogy ne legyen az, hogy hirtelen ilyen információhiány alakul ki egyes területeken. Ez nehéz volt, ugye én is akkor kezdtem el dolgozni az önkormányzatban, tehát azt megérteni, hogy kik lehetnek ennek a szereplői, és őket mely ponton kell majd bevonni. Ugye a legnagyobb kihívás egy részvételi költségvetés bevezetésekor az pont az, hogy egy intézményrendszer hogyan tud reagálni arra, hogy hirtelen nem ők mondják meg belülről, hogy mi fog belekerülni egy költségvetés tervezésbe, hanem be kell építeni egy olyan procedúrát, ami a lakosokat szólítja meg és vonja be ebbe a folyamatba. Úgyhogy nekünk arra kell elsősorban felkészülni, hogy a hivatalon belül hogyan fognak menni az ötleteknek a szűrése, tehát mi lesz az a lépcső, amit egy ötlet meg fog tenni a hivatalon belül, és akkor erre megfelelő módon felkészíteni a munkatársakat. Ez ugye egyrészt nekik is egy tanulási folyamat volt, másrészt meg ugye nekem is megismerni azt, hogy a hivatal hogyan működik belülről, és kik lehetnek azok a munkatársak, akik ebben részt fognak venni. És aztán utólag kiderült, hogy ez volt talán a legkönnyebb része, magán itt az épületen belül mozgatni az ötleteket és a munkatársakat. Nem az a probléma, hogy mondjuk, hogy nincsen érdeklődés a hivatalban a megvalósítás iránt, és nincsenek bevonva a kollégák, ez nem igaz, hanem meg nincs meg ennek a folyamata, vagy nincs meg az ügyintézés útja. Ezért nem tudjuk, hogy melyik lépés után pontosan mi jön. Az, aki benne volt a részvételi költségvetésben, bármelyik szintjében, azt szerintem azért lesz elkötelezett a feladatok végrehajtásában, mert látja, hogy erre van lakossági igény. Azért, hogy ez egy hivatal, itt sokszor érezzük azt, hogy a munka, amit csinálunk, nem biztos, hogy hasznos vagy értelmes, és ezek viszont azok, amit a lakosság szeretne, az fog megvalósulni, tehát biztos, hogy örömet fog okozni. Ha nem is mindenkinek, valakiknek biztosan. Ami sokkal nehezebb volt, az a kampány része, tehát eljutni a józsefvárosi lakosokhoz, közérthetően átadni azt, hogy a részvételi költségvetés az hogyan is működik. Ugye az alapvetően egy tök összetett folyamatról beszélünk, és aztán pedig a szavazás, ami nyárra csúszott, az eredeti tervezés szerint is, tehát itt azért bele kellett ütemezni azt, hogy választások voltak ugye áprilisban, tehát előtte-utána közben szavaztatni embereket az nem annyira ideális, úgyhogy mindenképpen úgy ütemeztünk, hogy ez nyáron valósuljon meg. Köszöntöm Önöket, július 24-én éjfélig még szavazhatnak az első józsefvárosi részvételi költségvetés 33 projektjéből 4-re. Utólag azt azért látjuk, hogy 40 fokban egy országos választások után még szavazásra buzdítani embereket, az talán nem a legszerencsésebb időzítés volt. Tökre emlékszem, hogy a Katóval ott standoltunk a Teleki téri piacnál, és minden második ember azt mondta, hogy hagyjuk már őket békén a szavazással. Már ott egy akadályt kellett leküzdenünk, hogy egyáltalán szóba álljanak velünk, mert rögtön riasztó volt, amit kértünk tőlük. Itt laktok a körzetben? Igen. És szavaztatok már? Persze. Amikor a célokat, meg az akadályokat meghatároztuk, akkor korán sem egy ilyen kimeneti célt határoztunk meg. Tehát nem az volt az egyetlen cél, hogy sok szavazat érkezzen. Nem voltak olyan célja is a kommunikációnak, hogy nőjön például a bizalom az önkormányzat és a kerületi lakók között. Volt olyan cél is, hogy a hivatali munkatársak ismerjék meg jobban a lakóknak a gondolkodásmódját, meg a problémáit, meg az igényeit. Volt olyan cél is, hogy egy jó hangulatú, vicces, egy nem hétköznapi kampányt csináljunk. Tehát, hogy körülbelül
Ebből látszik azért, hogy amikor értékeljük a kommunikációt, akkor se csak az ilyen számokat értékeljük, hanem ezeket a kicsit ilyen hosszabb távra is ható folyamatokat. Van egy általános célcsoport, ugye ez a Józsefvárosban élő, Józsefvárosban dolgozó, Józsefvárosban tanuló, nem emlékszem pontosan, hogy ki mindenki. Emellett ennél szűkebben véve 4 kifejezett célcsoportunk volt. Az önkormányzati dolgozók, az önkormányzati bérlők, a Józsefvárosban élő roma kisebbségek, illetve a 16 és 21 év közötti fiatalok. Ezekből az első 2 csoport elérését sikeresnek tartjuk, az utolsó 2 esetében viszont még van mind dolgoznunk. Sokkal több ötlet jött be, mint amit eredetileg kitűztünk. Szerintem 3-szor annyi ötlet. Azt hiszem, ilyen volt, hogy jöjjön be legalább 50 ötlet, vagy valami ilyesmiről álmodoztunk. Mondja a Fanni, hogy itt van egy ilyen kettős elvárás, hogy egyrészt van egy folyamat, aminek igazságossági szempontoknak is meg kell felelnie. Tehát például, hogy több körzetre osztottuk a kerületet, az egyáltalán nem véletlen, hogy nagyjából egyforma méretűek legyenek a körzetek, meg nagyjából egyforma státuszúak legyenek ezek a körzetek. Tehát ne csak nagyon gazdag, nem tudom, régi 19. századi palotákban élők kerüljenek egy körzetbe össze, hanem mindegyik ilyen vegyes legyen valamennyire, ami egy ilyen igazságossági szempont. De közben van egy közérthetőségi szempont is, amit mond a Fanni, hogy alacsony küszöbű legyen a részvétel. És ezek némileg ellentmondanak egymásnak, hogy ezt nagyon nehéz elmagyarázni, hogy 3 körzetbe szavazhatsz, hogy hány szavazatod van, hogy mi fog történni a következő lépésnél, és még találj is oda a honlapra, amivel kapcsolatban azt gondolom, hogy elkerülhetetlenek, tehát hogy szerintem ettől függetlenül ezeket a szempontokat fenn kell tartani, az igazságosságiakat is, meg a közérthetőségieket is, csak a cél az, hogy évről évre jobban megértsék az emberek a folyamatot. A standolás az ebből a szempontból egy ilyen aszfalton olvadásra hasonlított. Ez volt ilyen, hogy csináltunk ilyen fagyis pikniket, meg hotdogos pikniket, meg palacsintás pikniket, hogy azért tulajdonképpen apropót találjunk arra, hogy beszélgessünk. Szóval a részvétel.józsefváros.hu oldalnak a fejlesztése zajlik. Most már nyilvános az a felület, ahol ezeknek a nyertes ötleteknek az utánkövetése is megtalálható, tehát hogyha elmegy a lakó a részvétel.józsefváros.hu-ra, akkor ott lát egy külön menüpontot, amin a nyertes ötletekre kattintva látja azt, hogy a megvalósítás melyik fázisában tart jelenleg.